azt láttam TikTok, majd ide kell bújni. És itt pont nem látszik ki semmi. Akkor egyszer csak így ki kell futni. Látod, akkor jól nyomod? A balra. Oh! Ne lőj fejbe, ne lőj fejbe! Igen? De miért? Ne add élni! Segítek! Nem jó! Nem jó! Mayday! Au! Van. Basz meg! Lőjed be! De azt a fejbe lövöm, Jumi! Geri, most lát! Szerintem igen. Tedd már le! Jaj! Korta! Geri, azt mondták mamádaik, hogy meg kéne pucolni a krumplit. Így. Nem, kevesebb. Hátra kell szúrni, hát. Hulla de Mondom, hogy longon nem is jönnek. Hásítsd el. Au! Szerintem itt... Hát mi jó, geci? Hé! Gyere. Előttem ide. Megint előttem. Jaj! A basz meg!